Na jobb reggelt! Ö, A minap egy nagyon jó kérdést tett fel az egyik ismerősöm. Hát nem válaszoltam neki, nem körmölök, mint említettem. Ö, Nem erről a 36-os zöldségről akarok beszélni, hanem maga a kérdésre való válaszadás lenne itt a lényeg. Olyat írt, hogy fórumon olvasta, hogy minél jobban pörgetünk, magasabb fordulatszámon tartjuk a főtengelyt, tehát így motorozunk vele, akkor az hamarabb tönkre fog menni. Mi erről nekem a véleményem? Tehát, hogy magasabb fordulatszámon dolgozzon az a motor, vagy alacsony fordulatszámon tötyörészünk vele. Hát ez egy megoszló vélemény. Na most az én véleményem, meg szerintem, aki nagyjából konyít a dolgokhoz, annak szerintem pont a fordítottja, mert az életben egy szervezetre jellemző ez, ugye, hogy van is egy ilyen közmondás, hogy lassan jársz, tovább érsz. Hát ennél pont fordítva. De ez csak az én elképzelésem. Na most, mielőtt még ebbe belemélyednénk, idézőjelbe, itt nagyon sok alapfokú kérdéseket, meg fogalmakat kellene elmagyaráznom, vagy megértetni azokkal az emberekkel, akik így dolgozik, vagy még így gondolkoznak, hogy a motort azt forgatni kell, mert vagyis hogy nem kell forgatni, mert akkor tönkre megy. Hát ez egy nagy baromság. Ez attól is függ, hogy milyen motorról beszélünk, hogy milyen henger elrendezéséről, milyen fordulatszám most motorkerékpár, ugye vannak a sorosok, V2-esek, V4-esek, boxer, stb. Itt mindennek a kiinduló pontja, ugye a motorkerékpárnál ugye mi a vér, mi az emberben a vér egyértelmű, a motorkerékpárnál pedig az olaj. Az olaj. Hát ez meg olyan hatalmas témakör, hogy ezt nem igazán akarom most itt nektek feldololni, de az egész dolognak a lényege, hogy ugye egyértelműen mindig megfelelő a szervizmanuálnak megfelelő motor minősítésű olaj legyen a motorkerékpárunkba. Na most ezt hogyan is lehet érteni? Hát rengeteg olaj van. Ugye ez is lerágott csont már, hogy én ilyet öntök bele, én olyat, mert az a jó, mert azzal sokkal jobban megy, meg így, meg úgy, meg amúgy. Hát elregélném, hogy minden olaj egyforma alapokra épül, tehát vannak növényi, vannak kőolaj származékok, és ezeket adalékolják magyarul. Tehát mindennek az alapja az a kőolaj, illetve a növényből kinyert növényi olaj. Ezeket, ha mondhatom úgy, hogy tuningolják fel úgy, hogy ugye tesztelik a motorkerékpárokat benne a gyárba, a japán mérnökök, vagy a német mérnökök, vagy bármelyik mérnökök, hogy milyen hőmérsékleti körülmények között hogyan indul, hogyan működik, hogy veszi a fordulatszámot, bla bla bla. Rengeteg műszert ráakaszgatnak ezekre a blokkokra, és valójában így kísérletezik ki, hogy abban a típusban melyik a legfelelő minősítésű olaj. Most itt nem arra gondolok, hogy most kitalálják, hogy ebbe a zöldségbe, mit tudom én, csak kasztrolt öntsé, vagy csak motult, vagy mit tudom én, milyen olajok vannak még. Nem, itt a minősítéssel a mahinálnak, ugye többféle motorolajat ismerünk, ugye vannak az egyfokozatú, illetve vannak a több fokozatú motorolajok, hát egyértelműen már így a 21. században, idézőjelben, már nem nagyon használunk, sőt, szerintem már sehol sem használnak egyfokozatú motorolajat. Ugye mindenki a kétfokozatú, magasabb idézőjelben prémium kategóriás olajat használják, mert ebben is több és több besorolási fajták vannak. Na most amikor, mit tudom én, a dobozokon láttok, mit tudom én, a API, vagy a Jasó, vagy ugye SEA, meg mit tudom én, ilyen felírásokat, ugye ennek mindennek megvan a jelentősége, ugyanúgy a viszkozitásoknak is, például az API minősítési besorolás, az ugye az amerikai, az amerikai fejlesztette ki, tehát
ott az Amerikában van ilyen olajminősítő, atya úristen mérnöki csapat, aki ezeket az olajokat vizsgálja, és ők minden olajat bevizsgálva adnak egy minősítési besorolást, ugyanígy, mit tudom én, ugye a Yasó az általában, nem általában, hanem az ugye a japánoknál fölállított ilyen csoport, aki minősíti az olajokat, és ugye van a ACEA, ami ugye idézőben ránk tartozik, ugye ők pedig hát ez ilyen Európai Autógyártó Szövetség által üzemeltetett ilyen olajkutató idézőjelbe intézet, ahol ők is külön a maguk módján ugye minősítik az olajat. Na most nem is ragozom a szót, mit tudom én, mondjuk ugye ezeket a modulokat használom én, ugye ezen elég sok információ van a nevén kívül, ugye ott látjuk a nevét, Motul 4T 5100-as 10V40. Na most hol a francban van ennek a besorolása? Ott látható, itt fönt, itt van, ez egy amerikai minősített olaj, tehát API, SL/SM. Na most ez az amerikai szabványnak, ez SL/SM besorolás, ebből hát azt hiszem, hogy 6 fajta van, ilyen SG, SH, SJ, SLSM, meg SN, azt hiszem. Az SN minősítés a legjobb, de itt ugye azt olvassuk, hogy SL/SM. Hát ez a legutolsó, ez az SM, ez az 5., ez meg az SL azt hiszem a 4., tehát ez a Motulnak, amit az amerikaiak beminősítették, ez a nem a legjobb olajjuk, de maximálisan jók ezekbe a motorkerékpárokba. Mit is jelent ez? Főképpen, amit idézőjelbe nagyon fontos, ugye a viszkozitási érték. Itt van 10V40. Na most a 10V az a hideg oldali, a 40 az pedig a meleg oldali. Mit jelent ez? A 10V az azt jelenti, hogy ennél konkrétan tudom, hogy -20 és plusz 35 fok között lehet használni. Nagy általánosságban ugye ezt a tesztelés ugye egyértelműen a motor hőmérsékletének a függvénye, ezt általában 100 Celsius fokon méricskélik, és úgy kalibrálják be a másik oldalon látható besorolást. Na most, de még itt van egy másik számsor is idézőjelben, vagyis hogy nem itt, hanem még ez alatt, az információ alatt, ugye, hogy ez ugye oké, rendben, hogy -20, ez egy több fokozatú motorolaj, hogy -20-tól 35 fokig idézőjelben használjuk, de ugye a szivattyúzhatósága ennek a motorolajnak az mindig mínusz oldalba plusz 5-tel, illetve meleg oldalba plusz 5 Celsius fokkal több. Tehát a szivattyúzási határértéke ennek az olajnak az -25 és plusz 40 között van, ugye, mert a szivattyúnak sem mindegy, hogy milyen ledermettet, vagy mennyire felhígult viszkozitású motorolajat szállít a kenendő helyekre. Na most röviden erről ennyit, mert nem igazán akarok róla beszélni, mert nem ez volt a fő témának a lényege. Természetesen vannak 10-30, 15V40, 15V50, bla bla bla, sorolhatnám, 5V, mit tudom én, nullás olajak is vannak, ugye, de már az valójában az egyfokozatú motorolajok. Na most, aki ugye ezzel nagyjából tisztában van a motorkerékpárnak a kenési rendszerével, tehát van egy szivattyúnk, van egy szabályzó szelepünk, van egy szűrőnk, van amelyiknél előtét szűrő van, vagy sőt mindegyiknél van előtét szűrő, de van közbenső szűrő, van ugye finom szűrő. Ugye a olaj nyomás itt az egész dolognak a lényege, tehát ugye az egész dolog ez úgy van megtervezve, hogy 100 Celsius fokon járatják a motorkerékpárt, és akkor ott majd a mérnök ki fogja találni, hogy ezzel az olajjal, amit ő beletervezett, a szivattyú azon az alapjárati fordulatszámon tudja-e azt a nyomást, illetve mennyiséget szállítani,
ami ugye feltétlen szükségeltetik a motorkerékpárnak a csúszó csapágyainak, illetve vezérlésének és egyéb más dolgának a kenésének. Ugye már nem bonyolódjunk bele a hűtésbe, vagy a generátort, tehát kerintetni kell neki, van amelyiknél ugye vannak olajhűtők, az egy nagyon jó, de általában az olajhűtős rendszerek ugye nem a vízhűtéses motoroknál van, ugye, hanem maga a léghűtéses motorkerékpároknál. Ugye, hogyha meghajtod, az hajlamos túlmelegedni a motor, ezáltal fölmelegszik a generátorod, nincs hűtése, tönkre megy, nem lesz töltésed, stb. Lényeg, visszatérve erre, hogy most magas fordulatszámon, illetve alacsony fordulatszámon használjuk a motorkerékpárt, hogy melyik az a vezetési stílus, amivel a motorkerékpár élettartamát meghosszabbíthatjuk. Ugye fórumokban azt írják, lassan jársz tovább, érsz, nem igaz. Nem igaz, végképp nem igaz. Tehát ugye van lóerő, van fordulatszám, van forgatónyomaték. Na most nem a fordulatszám fogja idézőjelbe tönkretenni a csapágyakat, hanem maga a forgatónyomaték. Tehát a forgatónyomaték az az erő. Az az erő, a forgatónyomaték csinálja a gyorsulást, azzal gyorsulsz, a lóerő az csak a bizonyos elért sebességet tartja. Ezt így kell felfogni nagyon röviden, és az az egész dolognak a lényege, hogyha egy nyomatékos motorkerékpárt veszünk, ami alsó fordulaton is, idézőjelben hamarabb megjön neki a maximális forgatónyomatéka, mondjuk most egy V2-esről beszélek, ugye a V2-esnek alulról jobban húz, még egy sor 4, ugye pörgetni kell, hogy előjön nála a forgatónyomaték, előjön nála a lóerő. Na most, hogyha ezt mi úgy csináljuk, hogy egy V2-esnél, egy V2-es motorkerékpárnál, mit tudom, egy VTR-nél azért már 2000 környékén már érezhető, hogy igen, itt már van nyomaték, megy a motor, még egy, mit tudom én, ennél a zöldség 36-osnál jóformán nem fog megjönni az a draft, amit vár az ember, csak 10 000-es fordulatszám fölött. Mondjuk jó, ez egy sor 4 elég pörgős, így van kitalálva, tehát 10 000 fölött kezd el élni, 10 000 alatt nem csinál jóformán idézőjelbe semmit. Természetesen azoknak nem csinál semmit, aki ugye nagyobb köbcentiméteres, nagyobb teljesítményű motorkerékpárokhoz van szokva. Lényeg, hogy hogyha ezt megértettük, itt a kenési rendszert, hogy milyen olajat öntünk bele, mit tudom én, azután lehet áttérni erre, hogy most akkor mi van? Lassan jársz tovább, érsz, igaz ez? Hát nem igaz. Az az egész dolognak a lényege, hogy ha egy VTR-t alulról nyelezzük mindig, nem forgatjuk ki 4000-ig és onnan nyelezzük, az nem előbb-utóbb, hanem azzal csak ártunk neki, mert most oké, hogy a mérnök kitalálta azt, hogy ez a VTR igenis ilyen fordulatszám mellett az olajszivattyúja tudni fogja azt a bizonyos, mit tudom én, 4 bárt, illetve mit tudom én milyen liter per perc teljesítményt, ami elvárás annak, hogy a csapágyak ne rágódjanak fel, stb. De ugye ez egy új motorkerékpárról beszélünk, megfelelő olajjal, de ugye általában nem csak új motorkerékpárral járunk. Viszont, hogyha azt számottevően észben tartjuk, hogy a motorkerékpárunknál ugye megvannak a kopások, az olaj már nem friss, a lehúzó gyűrűnk már nem olyan faszán tömít, esetlegesen a szűrőnk már nem igazán, tehát egy ilyen áramlási torlódást okoz, stb. Akkor már alapjáraton nem fogja tudni, most hasamra ütök azt a 4 bárat. 4 bárt már nem fogja tudni, hanem tudja mondjuk a 3,8-et. Na most hiányzik nekünk 0,2 nyomásból, meg idézőjelbe valamennyi liter teljesítmény is hiányzik, és akkor te, mit tudom én, a VTR-nél 2000-ről elkezdett nyeleztetni. Hát ott az fog történni, hogy a motorkerékpárnak a főtengely fordulatszáma ugye emelkedik, a nyomaték jön, az
oda fog baszni a dugattyúnak, dugattyún keresztül oda fog baszni a hajtókarcsapágynak, oda fog baszni a főtengercsapágynak. De az olajszivattyú még nem tudja azt a mennyiséget szállítani, amennyire szüksége van a motorkerékpárnak. Most kisarkítom az egész dolgot, ugye mit tudom én, megnőttek a hajtókarnál, csapágyaknál, minden olyan jelentős kopósabb helyeken, ugye megnőttek maga a illesztési hézagok, ott a szivattyú a nyomásából veszíteni fog. Nagyon sokat veszíteni fog, és te egy kopott motornál így járkálsz vele, hogy alulról nyelezteted, annak semmi, tehát az nem fog olyan tartós lenni, mert ugye amikor alapjáraton oda küldöd neki, a főtenge ugye veszi a fordulatszámot, már az injektor bespriccel neki, kénytelen a gyertya, ad neki szikrát, tehát ő oda fog baszni, elkezd hirtelen magasabb fordulatszámon dolgozni a motor, de a szivattyú még nem fogja tudni. A szivattyúkopásról meg ugye ne is beszéljünk, mert minden motorkerékpárnál ugye térkiszorításos szivattyú van, tehát az nem fogja tudni, pláne, hogyha kopott. Innentől fogva neked a főtenge, illetve az összes csapágyrendszered ugye ugyanúgy, nem teljesen ugyanúgy, mint indításkor, ugye hogy száraz surlódásból félszárazba, majd ugye surlódásmentesen fog gördülni a csapágycsészékbe, de hasonlóképpen fog eljárni menet közben is, hogy először félszárazon fog futni. Majd, amikor a szivattyú hozza a nyomást, illetve a liter per perc teljesítményt, akkor fog ugye a siklócsapágy nem érintkezni, vagy a tengely, a siklócsapágya nem fog érintkezni, hanem maga azon az olajfilmen fog majd futni. Tehát egy szó mint száz, a motorkerékpárt igenis, hogy forgatni kell. Amikor forgatunk egy motorkerékpárt, mit tudom én, mondjuk forgatjuk ezt a 36-os, forgatjuk 10 000-re. Most gondoljatok bele, hogy a hajtómű, meg minden milyen fordulatszámon van, és ez is bele van tervezve, hogy a hajtómű, ugye, hogy becsapódik a karterban lévő olajba, az is ugye keni, mert szétfröcsköli, meg mit tudom, meg a vezérlésnél ugye olajköd alakul ki, ami ugye rárakódik a vezérműtengelyre, a vezérműláncra, és így, tehát nincs mindenütt nyomóolajzás. Ezt így kell elképzelni. Ha viszont nincs meg a fordulat, nincs meg a szivattyúnak a nyomása, nincs olajköd, akkor csak az van, ugye, hogy idézőjelben nem az, hogy rendeltetésszerűen, de nem használ neki. Tehát én azt mondom, hogy igenis, hogyha ki akarsz gyorsítani, akkor azt ne 2000-es fordulatról tedd, hanem minimum 4-5 000-es. Attól függ, hogy milyen motorkerékpárról beszélünk. Röviden ennyi. Aki megértette, aki nem, az olvasson utána.